Budaörsön táblák figyelmeztetik a gyalogosokat és a gépkocsival közlekedőket, hogy közúti munkálatokat végeznek a Tátra utca és a Farkasréti út elágazásánál. Több ponton a tél folyamán útfelfagyások keletkeztek, amit most a BTG munkatársai folyamatosan kijavítanak. Az elhasználódott útfelületekbe kivágott téglalapokba kitisztításuk után meleg új aszfalt kerül. A teherautó platójáról a markoló az anyagot a munkaterületre szállítja, ahol a szakemberek megfelelő magasságba szétterítik azt. A még forró anyagot az úthenger tömöríti és belepréseli a javítandó szakaszba, az hozzáköt a még jó állapotban maradt út alapjába és széleihez. Amikor az kihűl, megszilárdul, megint zökkenőmentes úton tudunk majd közlekedni. A város évről évre sok millió forintot fordít az utak kijavítására, az mellett, hogy újak is épülnek, Budaörs szerte. Ma, ahogy végeznek ezen a szakaszon a javítással, tudtuk meg a helyszínen, már is vár rájuk az Engő utcába a következő útjavítás.